A Szerszámtechnika Kft. Egy 100%-ban magyar tulajdonú vállalkozás, amely immár 15 éve áll elégedett partnerei rendelkezésére. Elismerésünket bizonyítja, hogy ügyfeleink és beszállítóink jelentős részével több mint 10 éve dolgozunk együtt. A piac egyik legszélesebb választékú forgácsoló szerszám kínálatával rendelkezünk. Termékeink mellé kimagasló szakértői segítséget és műszaki támogatást biztosítunk. Mérnökeink megtalálják a legkedvezőbb szerszámozást és technológiát az önök forgácsolási kihívásaira is. A cégünk által forgalmazott berendezések és gépek szakszerű beüzemelését és hitelesítését szervizcsapatunk végzi. Az igényfelméréstől a beüzemelésen és a betonításon át támogatjuk partnereink terveit. Használja szakértelmünket, és garantáljuk, hogy ön lépéselőnyben lesz a versenytársaihoz képest. Segítünk! Pörgessük fel együtt vállalkozását!